Na sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát itt most videó lesz. Tényleg mindenféle kütyűről, ruháról, karácsonyi ajándékokról. Az ilyen vegyesen lett válogatva. Én is rendeltem, az asszony is rendelt, úgyhogy ez mert tényleg lesz minden. Nézzük meg, 2 csomag érkezett. Nézzük a nagyobbikkal, ugye mindig azt szokott lenni az izgalmas, a nagyobbik. Na de nézzük is. Szétszabjuk, ahogy kell. Nem szabad lakapacázni. Hát a kutyusnak is ugye rendeltünk. Ahogy látom, az első az övékont. Egy plüss mamusz. Örülni fog neki. Na nézzük, mi a következő. Az érdekes. Az alapjában. Hát persze ezt nem én rendeltem. Az asszony rendelte. Karácsonyi gömbök. Marha jól néznek ki tényleg. Most negyed annyiért megrendelett kintről, mint itthon megvennéd, tehát, és ugyanazt kapod. Persze az ember ilyen helyekre rendel szinte. Nézzük, még jön a táskába. Fényfüzér. Mi lehetne még az ablakra? Ugye már minden ablakon van, szerencsére a WC-ben még nem kerül, de ki tudja ezek után. És jó kis távirányító is van hozzá, különböző színeket lehet rajta állítani. USB csatlakozós. Tökéletes. Na nézzük, mit rejt ez a csomag. Ugye ebben nem tudom, mik vannak szinte. Ez a picúrnak lesz egy ruha. Már tél van, a fálikő is. Meg is nézzük. Ez nagyon jó. Oda nézzetek, egy igazi belebújós pindórunk, nagyon örülni fog neki. De jó. Finom, meleg. Vízhatlan a külseje. Tökéletes. És ez is csak pár ezer forint. Itthon ilyet 10-15 ezernél kezdődnek. Na. Ez még azt hisz, várja. A kutyusnak egy játékszer. Ezt még nem akarom, látom az ilyen vákumcsomagolásban, elvileg ez egy ekkora plusz figura. 2-szer akkora minden, annak biztos örülni fog. Ez is egy plusz. Na nézzük, mit lehet még egy csomag. De nem is olyan sok minden van. És ugye jön a karácsony, mit lehetne? Sütőformák, ugye szaggatni, tésztákat. De hát ez nem nekem lesz. Na, első hasek üres. Nagyon hamar látom, amikor hamar végezni is fogunk. Nézzük meg a következőbe. Ezt rendeltem én elvileg. Na nézzük is. Az első, amit észreveszek, ami kell most, gyors kötöző. Ezekkel rakom fel szinte mindenhova ezeket a villogó vackokat. De hát szerintem ez minden házba kell gyors kötöző. Mindent meg lehet vele oldani. Ez azt hiszem, valami hány darabos? 300 vagy 600 darabos, tehát kitart egy ideig. Legalábbis remélem. Következő, mi lehet ez? Igen, ugye rendeltem mikrofont, és van egy ilyen keverőpultom, ami minden segdugóval működik, és ahhoz rendeltem átalakítókat. Már ugye ott minden van. Meg is nézzük, hogy ez az-e, mire gondolok. Ja nem, de ez a sima kis fülest is rendeltem. Mert az én mikrofonom, ami ez van, például ez is csak csekkdugóssal működik. Ugye az én mikrofonom, ami megvan, az meg teljesen más. Na, jó van, ennek is örülök. Ez is talán 800 forint, hogyha volt, de mérleg. Ezt az asszonynak rendeltem, jön a karácsony, tudjon sütni, főzni, és ki tudja mérni pontosan a hozzávalókat. Na, és akkor most lesz az a csatlakozó, amit meséltem. USB és jack dugó átalakító. Ez talán ez a 4 darab volt, talán 800 forint. Tehát hihetetlen, ilyen összegekről beszélünk. És ahogy emlékszek, most már csak egy dobozka lesz. Igen, azt is a keverőpulthoz rendeltem, mert az előző videóban láttatok. Egy mikrofont. Egyet ki is bontjuk, belenézünk.
zsinór már kint van. Ez is zsegdugós, azért kellettem egy ilyet rendelni. Itt van hozzá egy kis egyszerű kis láb. De hát ezt akár kézbe is lehet fogni. Na nézzük, milyen minőségű. Ez volt talán a legdrágább, ez talán 4000 forint, hogyha lehetett, de 4000 forintért is mit kapsz a mai világban, nem hogy egy mikrofont. Közben ne felejtsetek el lájkot nyomni, feliratkozni, és nézzétek a többi videómat is. Előre is mindenkinek kellemes ünnepeket kívánok. Legyetek jók! Sziasztok!